Jó volt? Akkor nem zavartó. Jó, megyünk akkor. Köszöntöm mindazokat, akik néznek vagy hallgatnak bennünket, mivel műsoraink nem csak a YouTube-on, a Facebookon vagy az Instagramon láthatók, hanem szinte valamennyi podcast felületen, a Spotify-on, az Apple-on, a Google-on hallható is. Kitartóan kérem anyagi támogatásukat annak érdekében, hogy csatornánk működni tudjon, sőt, hogy idővel bővüljön a műsorkínálat is. Az anyagi támogatási lehetőségek részleteiről például a YouTube Friderikus Podcast csatornánkon a képernyő alatt kinyitható részben olvashatnak igen részletesen. És még egy szolgálati közlemény, aztán belekezdünk a mai témánkba. Kérem, akár a YouTube-on, akár a Facebookon szíveskedjenek feliratkozni a feliratkozás gomb megnyomásával csatornánkra, mert ez is sok szempontból sokat jelent, adott esetben még pénzre is váltható. Na és akkor térjünk rá mai témánkra. Ma Oroszországról beszélgetünk, pontosabban Putyin hatalmának megingathatatlanságáról, Oroszország európai játszmáiról, illetve az orosz-amerikai, az orosz-kínai és persze az orosz-magyar kapcsolatokról, abból az alkalomból, hogy a múlt hétvégén 3 napon át, pénteken, szombaton és vasárnap tartották Oroszországban a parlamenti választásokat, amelynek eredményeként természetesen sikerkoronázta a cselszövést, a Vladimir Putyin államfő támogató Egységes Oroszország párt kétharmados, tehát alkotmányozó többséget szerzett, azaz magáinak mondhatja a 450 alsóházi hely kétharmadát, 324 mandátumot, de a maradék egyharmad sem okoz túl sok gondot, ugyanis ezeket a helyeket is többségükben olyan állellenzéki tömörülések kapják, amelyek feladata kimerül abban, hogy begyűjtsék a nem az Egységes Oroszország pártot választók voksait. A részvétel az orosz választásokon annak ellenére 50-52% közelében maradt, hogy megannyi szabálytalanság kísérte a voksolást. A meggyőződésem szerint legkiválóbb Oroszország szakértőt, Eszbíró Zoltánt kértem meg arra, hogy beszélgessünk mindarról, ami ebből a választási eredményből következik. Egyrészt Oroszországra, másrészt Amerikára, Európára, így például Magyarországra, de tulajdonképpen az egész világra nézve. Mielőtt belekezdünk, Zoli, kérlek, mondd meg, hogy miért lettél te Oroszország, specialista Oroszország szakértő? Hát nyilván ennek több oka is van. Az egyik, azt hiszem titkot nem árulok el, hogy én Leningrádban tanultam, ott voltam egyetemista, és az 5 év... Mindjárt mondom az életrajzban. Az 5 év, az utolsó 5 Brezsnyev évre esett, és hát azért nagyon érdekesnek és izgalmasnak találtam azt az országot, és aztán amikor hazajöttem, akkor rövid időn belül ott elkezdődött a Gorbacsói peresztrojka, és érdekessé vált a magyar közönség számára is, és sokan elkezdtek megkérdezni, és kiderült, hogy én érdekesen, vagy úgy találták, hogy érdekesen beszélek róla, és egy csomó megerősítést kaptam, hogy hát azok olyan meggyőzőek, izgalmasak, tanulságosak, amikor én valamit mondok Oroszországról, és úgy maradtál. És akkor úgy maradtam röviden. Igen. Na, hogy ahogy más vendégemnél, a te esetedben is rövid életrajzot mondok, hogy nézőinknek legyen némi képe róla. Tehát Eszbíró Zoltán Szegeden született 1959-ben, 62 éves, apja jogász volt, anyja adminisztrátorként dolgozott. 1982-ben végzett filozófia esztétika szakon a Leningrádi Állami Egyetemen, mint hallottuk, jelenleg a Budapesti Corvinus Egyetem nemzetközi kapcsolatok tanszékén dolgozik, de 2004 és 2018 között a Magyar Tudományos Akadémia Történettudományi Intézetének volt a munkatársa. Felesége televíziós szerkesztő, 23 éves fia most végzett Londonban politológia, szociológia, Kelet-Európa tanulmányok szakon. 2009-ben megkapta a Magyar Érdemrend lovagkeresztje kitüntetést, 2012-ben pedig a Civil Becsületrendet. Az utóbbi években 2 könyve jelent meg, 2017-ben az Elmaradt alkotmányozás, Oroszország a 19. század második felében című kötete, 2019-ben pedig a Putyin Oroszországot című könyve. Helyes volt minden adat? Abszolút, teljes mértékben. Csak azért is, mert egyeztettünk előtte. Így van. Na most mielőtt rátérünk a múlt hétvégi oroszországi alsóházi választásokra, szeretném, ha megmagyaráznál valamit az elején. Vladimir Putyin mindent összeadva 21 éve, tehát 2000 óta elnöke, kisebb időszakra miniszterelnöke volt Oroszországnak. Mint az orosz viszonyok és Putyin kiváló ismerője, aki azzal is tisztában vagy, hogy hogyan működik a hatalom, meg tudnád-e azt magyarázni, hogy miért fontos? Miért
kell hatalomban lenni 21 évig? Miért érdemes bebörtönözni politikai ellenfeleket? Miért érdemes akár még csalni is a választásokon? Miért érdemes egyre keményebb, elnyomó politikát folytatni? Mi a cél? Mire kell a hatalom? Hát nyilván ennek különböző politikusoknál különböző lehet a magyarázata. Szerintem Putyin esetén két dolog lehet ennek hátterében. Egyfelől tényleg azt hiszem őszinte meggyőződése, hogy neki küldetése van, és az ő küldetése az, hogy Oroszországot visszaemelje arra a polcra, vagy körülbelül arra a polcra, ahol egykor a Szovjetunió volt, tehát egy jelentőségét vesztett államot visszasegíteni oda, ahol évtizedekkel korábban elhelyezkedett. Másfelől pedig azt hiszem van egy személyes oka is, hogy egy idő után az autokrata nagyon nehezen tudja magát meggyőzni arról, hogy ha távozik, akkor nem nyúlnak utána. Tehát nem tud olyan biztosítékot teremteni a távozás utáni időszakra, hogy ne gondolhassa azt, hogy nem alakulhat úgy a helyzet, hogy egyszer csak beáldozzák őt. Például mert annyi minden van a számláján? Hát, hogy annyi minden van a számláján. Aha. Csak egy konkrét példát hadd említsek, tavaly ősszel például egyfelől örökös szenátorságot kapott, másfelől pedig becikkelezték külön törvényben, hogy lényegében a fogantatás pillanatától, tehát visszamenőlegesen immunis, tehát érinthetetlen. És miért volt ez fontos? Hát ott van 99 ősze, szeptemberre 4 lakóházrobbantás Oroszországban, akkor ő még nem elnök. Ugye normális rendszerekben általában az immunitás az elnököt arra az időszakra illeti meg, amikor az elnöki posztot betölti. Se előtte, se utána ez az immunitás nem létezik. Putyin esetében viszont ezt előre is, hátrafelé is kiterjesztették, mert ezek szerint mégiscsak úgy gondolja, hogy önmagában nincs garancia arra, hogy nincs egy olyan pillanat, amikor Oroszország mondjuk a nyugattal szeretne kiegyezni, akkor például az legyen a feltétele, hogy járjanak utának néhány dologra, ne adják ki, nyilván nem fogják senkinek kiadni Putyint egy ilyen helyzetben, de otthon legyen vizsgálat abban az ügyben, hogy mi is történt 99. szeptemberében. Csak egy példát mondom, többet is tudnék mondani. Hát gondolom. Na most akkor ezt a kérdést megtoldva, miért van szükség egy autokratikus, tehát korlátozó, elnyomó rendszernek arra, hogy választásokon legitimálja magát? Érdekes, hogy ez már a szocializmus idején is így volt, mert így jöttek létre ugye nálunk is, meg Oroszországban is a 99%-os szavazati eredmények. Ma így van Lukasenka Fehér Oroszországában, épp úgy, mint Putyin Oroszországában. Egy elnyomó rendszernek miért kell legitimálnia, miért kell hitelesítenie magát a választásokon? Hát leginkább kifelé akarja magát hitelesíteni, azt a benyomást akarja kelteni, hogy hát ez egy demokratikus rezsim. Ezért hívják egyébként politológiailag ezeket a rendszereket választásos autokráciáknak, és nem diktatúráknak, bár elvileg hát semmi nem akadályozná meg abban, hogy azt mondja, hogy ezentúl nem lesznek választások. Nyilván olyan apparátus és olyan háttér áll mögötte, olyan erőszakapparátusok működnek, amelyek ezt lehetővé tennék, de fontos a külvilág felé mégiscsak az, hogy azt a benyomást keltsük, hogy egy demokratikus procedúra eredményeképpen erősítenek meg bennünket. És hát nyilván... a külvilág sem hülye. Hát a külvilág ez egy színjáték, tudja a külvilág színjáték, de bizonyos értelemben ezt ebbe a színjátékba belemegy, mert ugye nagy kérdés az, hogy ez a mostani választás, amivel kapcsolatban megint fölmerült, hogy nagyon durván elcsalták a végeredményt, hogy ezek után kimondja-e a külvilág, mint ahogy például kimondta Lukasenko tavaly augusztus 9-i elnökválasztása után, hogy nem tekinti legitimnek a választás eredményét. Na és akkor mi van? Hát semmi nem történik. Hát semmi nem történik, de azért egy olyan országnak, amely ambicionálja, és a BT állandó tagja ambicionálja, hogy fontos világpolitikai kérdésekben megkérdezzék, és a véleményét meghallgassák. Ez Oroszország. Ez Oroszország. Hát egy ilyen ország nyilvánvalóan rossz néven venné, hogyha a külvilág fontos szereplői azt mondanák, hogy nem tartjuk legitimnek ezt a választást. Meg lennék lepődve, hogyha ez történne. Nyilván azért nem történik velük meg szemben Belarusszal, mert mégis egy 30-szor nagyobb gazdaságú országról van szó, és a világ nukleáris arzenájának 45%-a náluk van. Ilyenről nem fogják kimondani. Tehát a nyugat is játszik, pedig tudja, hogy mi történt. Na most kik ma Putyin hatalmának erős vagy erősnek vélt ellenfelei? És itt most nem elsősorban személyekre gondolok, hanem intézményekre, csoportokra, illetve szerveződésekre. Hát igazán ilyen erős kihívói és ellenfelei nem maradtak. Nagyon gyorsan gondoskodott arról Putyin, hogy ne tudjanak bekerülni a parlamentbe. Ugye a nyilvános politikai küzdelem, vagy az, amit politikai nyilvánosságnak szokás nevezni, az ugye a kétkamarás parlamentben, annak is leginkább az alsóházában zajlik. Lényegében
2003-tól oda nyugatos, liberális, valamelyest is tényleges kritikát képviselő, tehát a hatalommal szembejeszkedő csoport nem kerül be. Az utolsó időszakig, a mostani választást leszámítva 4 párti ez a parlament, most 5 pártivá vált, egy újabb kreatúrapárt került be. Tehát röviden azt gondolom, hogy hát igazán a politikai nyilvánosságban nincsenek kihívók. Azok a kis csoportok, amelyek megpróbáltak a parlamenten kívül ellenfélnek, civil szervezetek, voltak pártok, így van, ezeket hát nagyon szisztematikusan elkezdte ledarálni. Ugye itt a törvénykezés különböző eszközeit vetette be. 2012 nyarán a civil szervezetekre, az NGO-kra vonatkozó törvényt módosította, és bevezette az idegenügynök passzust, tehát minden olyan... Honnan olyan ismerős ez nekem? Igen, később átvették ezt Magyarországon is. Ugye az idegenügynök passzus azt mondja ki, hogy minden olyan szervezetnek, amelyik politikai tevékenységet folytat, és külföldről bármilyen anyagi támogatást kap, egy külön regiszterben kell bejelentkeznie, aminek az a következménye, hogy minden nyilvános szereplésében magát idegen ügynökként kell feltüntetni, és egy csomó egyéb kötelezettséget ró. Tehát lényegében a társadalom előtt egy ilyen billoggal látják el, hogy nem értetek politizálnak, vagy a közéleti ügyeket nem értetek csinálják, hanem külföldi megbízásból. 2012-2015-ben ezt tovább radikalizálják, és létrehozzák azt a törvényi passzust, hogy nem kívánatos szervezetek. Föl lehet számolni szervezeteket, amelyek kapcsolatban azt gondolják, hogy az alkotmányos rendre bármiféle kockázatot jelentenek. Ez persze a hatalom dönti el, hogy ki a nem kívánatos szervezet. Pontosan. És hát amit meg az elmúlt egy évben látunk, tehát gyakorlatilag attól a pillanattól kezdve, hogy tavaly augusztus 20-án merényletkísérlet áldozata lett Navalnyi, egy olyan pályára állt az orosz belpolitika, ahonnan láthatóan nem nagyon tud kijönni, és szinte szőnyegbombázás-szerűen számolták föl a még megmaradt kis oknyomozó portálokat, a civil szervezeteknek azokat a csoportjait, amelyek még léteznek. Lényegében, lehet, hogy furcsa dolgot fogok mondani, nem annyira szervezetekben van kockázata az orosz politikai vezetésnek, hanem abban a furcsa folyamatban, hogy mára, miközben a hivatalos retorika talán a késői szovjet korszakban sem volt ennyire nyugatellenes, az orosz társadalom még annyira nyugatias, mint amennyire mára vált, soha korábban nem volt. És ez egy feszültség. Erről majd a beszélgetés második felében még ejtünk szót, de az ellenzéknél, a politikai ellenzéknél tartva van egyáltalán Putyinnak számottevő politikai ellenzéke? Azt hiszem nincs. Mára ezt felszámolta. Ugye a Navalnyinak, aki 11-szer próbált pártot alapítani, nem sikerült, és akkor bizonyos értelemben a hatalomnak ez az igyekezete, hogy megakadályozza, hogy a politikai verseny színterére beléphessen egy párttal Navalnyi, terelte őt a korrupció ellenes küzdelem színterére, és hozta létre 2011-ben a korrupció ellenes alapítványát, és igen kiterjedt országos szervezetet tudott létrehozni, és ott támadta a politikai osztályt, a hatalmi osztályt, ahol a legsebezhetőbb a korruptságuknál, és abban nincs hiány Oroszországban. Ez volt Navalnyi, így most van. Hogyan sikerült mégiscsak ezt a széles ellenzéki hálózatot kiépítenie, plusz ugye kifejlesztette, illetve elterjesztette az okos szavazás applikációt, igen, amelyik megmondja a választónak, vagy megmondta volna, hogy kire kell szavazni a körzetében, ha nem Putyinra akarja leadni a voksát. De aztán ezt a cenzúra hivatal blokkolta persze. Hát ugye az egyik legizgalmasabb kérdés, amire bevallom őszintén én se tudnék egyértelmű választ adni, hogy finanszírozása ennek a hálózatnak hogyan is történt. Nyilván vannak az eliten belül olyan szereplők és olyan figurák, akik maguk is úgy érzik, hogy rossz úton jár, zsákutcába került az orosz fejlődés. Időnként, amikor leleplez egy-egy elitbeli figurát, akkor az elit más szereplői szerintem jó érzést tölti el, hogy a versenytárs, bizonyos értelemben versenytársról kiderül ez meg az. És például a nyugatra menekült nagy tőkések, tehát például gondolok Hodorkovszkira. Hát Hodorkovszkiról most már nem nagyon lehet hallani, miközben egy mozgalmat hozott létre szintén. Így van, de hát az ő alapítványait is fölmorzsolták, és hát miután, amikor őt 2014-ben kiengedték a börtönből, ennek az volt a feltétel, hogy azonnal nyugatra kellett távozni. A Genscher egykori nyugatnémet külügyminiszter jött érte, és vitte Németországba
Németországban, és azóta is Németországban, illetve Svájcban él. Hát a Navalnyi visszatérésének is egyik magyarázata, hogy látta, hogy abban a pillanatban, hogy te nem jöhetsz vissza Oroszországba, az a felhalmozott politikai súly és jelentőség, amivel esetleg korábban rendelkeztél, az fél év, egy év alatt teljes egészében eltűnik. Tehát ezek nem szövetkezhettek? Tehát Hodorkovszky, Navalnyi, tehát az ellenzéknek az a csapata vagy csoportja, akik egyrészt bent vannak, másrészt pedig már Oroszországon kívül élnek, de sok pénzük van. Vannak például Csicsvarkin nevű, jó nevű üzletember, aki évekkel ezelőtt például Angliába tette át a székhelyét, például teljes egészében finanszírozta Navalnyinak a németországi tartózkodását. Tehát arról nincs szó, hogy a külföldre menekült oroszok egy része ne próbálna valamilyen módon segíteni azokon, akik benn maradtak, és valamilyen módon a társadalom helyes és hiteles önképét szeretnék támogatni, de azért nyilvánvalóan a külföldön élők is, és hát az otthon élők jelentős része pedig fél attól, hogy hát az FSB vagy az adóhivatal egy pillanatban megjelenik. Azt mondd meg, mert te mindent tudsz, mindent olvasol, hogy ezt az okos szavazás applikációt, igen, amit kifejlesztett ugye Navalnyi, azt hogyan tudta mégiscsak Putyin elérni, hogy mind a Google, mind az Apple óriás cég levegye, mert valamiféle támadást indítottak, és egy-két héttel a választás előtt mind a két nagy cég térdre ereszkedett, megadta magát, és levette az applikációt a felületéről. Ezt úgy érték el, hogy azokat a munkatársakat, akik ennek a két cégnek az oroszországi leányvállalatán vagy képviseletén dolgoznak, személyesen fenyegették meg, és azt kockáztatták, hogy őket fogják eljárás alá vonni, és nyilván ez a két nagy cég úgy gondolta, hogy ez nem éri meg. Hozzáteszem, hogy a külügyminisztériumnak a szóvivője, Mária Zaharova, ugye erre a két gigantikus digitális cégre utalva azt mondta, hogy ezek a digitális óriások folyamatosan beavatkoznak az orosz választási folyamatba. Szerintem fordítva ül a lovon, mert hogy ezek a cégek valószínűleg nem akarnának semmilyen formában foglalkozni az orosz belpolitikával, hanem az ellenzéknek maradt, vagy az ellenzék töredéknének maradt egyetlen esélye, hogy ezeken a felületeken keresztül valahogy eljusson a közönséghez. Szóval itt nem arról van szó, hogy a nyugat másra se vár csak, hogy beavatkozzék, hanem azok a kis csoportok ezekbe az utolsó lehetőségekbe kapaszkodtak bele, de ezt is elvették tőlük. Na, már a külföldi beavatkozását a választásokban említetted. Ugye az Egyesült Államok esetében 2016-ban úgy nézett ki ez a beavatkozás, hogy orosz hackerek feltörték az amerikai demokrata párt szervereit, és nyilvánosságra hozták a tartalmukat, vagy éppen a választásokat befolyásoló álhír oldalakat hoztak létre és működtettek. Oroszországban Putyin szerint meg most úgy néz ki a választásokba való beavatkozás, hogy azt mondja, a Google kiszolgálja a választópolgárok érdeklődését, amit te is mondtál. Okay. Tehát nem maga a Google hozza létre az ellenséges tartalmat, hanem a választóknak ad egy lehetőséget, hogy értelmezésre rákeressenek. Azért a kettő sem súlyban, sem egyébben, kihatásban nem ugyanaz, ugye? Egyrészt radikálisan különbözik ezért egymástól, de még egy dologért. Hát azért a Putyinék hacker támadásai, illetve azok a fake news oldalak és információk, amivel meg akarták zavarni a választási folyamatot, hát azok nem a demokratikus rend védelmében, hanem éppenséggel azzal szemben lépnek föl, és hát itt pedig ezek az emberek, akik még az ellenzékiség kockázatos szerepét vállalják, egy nyílt, fair, demokratikus, szabad választás érdekében teszik, amit tesznek. Azért ne tegyünk úgy, hogy a két dolog ugyanaz. Ugye nagyon gyakran lehet hallani Magyarországon is, nem egyszer, amikor azt mondják, hogy ezek is beavatkoznak, azok is beavatkoznak. Hát azért döntsük el, hogy minek érdekében történik az egyik vagy a másik beavatkozás. Azért a világ elég világos, hogy ebben a tekintetben mire oszlik fel. És hogy nézett ki a múlt hétvégén az orosz választás külföldi megfigyelése? Jelen voltak-e azok a nemzetközi szervezetek, amelyek a választások tisztaságára általában felügyelni szoktak? Az EBESZ-nek van egy intézménye, amely kifejezetten a választási megfigyelésre szakosodott, és az előzetesen időben jelezte, hogy 500 megfigyelőt szeretne küldeni. Az orosz hatóságok jelezték, hogy 60-at hajlandóak fogadni. Tehát alig valamivel több, mint a tizedét? Így van, egyrészt. Mi ennek a magyarázata? Mivel magyarázták az orosz hatóságok ezt? Hát nyilvánvalóan
Most azt kell ehhez tudni, hogy 97 000 szavazóhelyen folyik a szavazás. Na most, hogyha beengedték volna azt az 500-at, hát annak se alakulhatott volna ki olyan képe, amely meggyőző és hitelesen mondhatta volna ki, hogy a dolog rendben van. Azt hiszem, hogy a hatóságok, mármint az orosz hatóságok abban indultak ki, hogy a 60 embert hát el lehet vinni azokra a helyekre, ahol valóban tisztességesen történik a választás. Egyébként van ilyen része Oroszországnak, nem is kevés. Tehát ma már pontosan lehet tudni, hogy melyek azok a területei Oroszországnak, amit egyébként választási szultánságnak szokás emlegetni, ahol ilyen 100% körüli eredményeket tudnak produkálni. Ott, ahol a helyi társadalom olyan mértékben kiszolgáltatott a végrehajtó hatalomnak, hogy meg sem mer szólalni, annyira kiszolgáltatott, annyira függ a végrehajtó hatalomtól. Na most nyilván ezekre a helyekre ezeket a megfigyelőket nem vinnék el, de hát jobb 60-nal bíbelődni sem, mint 500-zal. És akkor ide is ment el az EBESZ? Tehát azt mondta, hogy akkor nem megyek? Mondta, köszönjük szépen, akkor ilyen körülmények között nem megy. Az Európa Tanács parlamenti közgyűlése viszont merőben szimbolikusan 5 jó embert elküldött a párbeszéd fenntartása érdekében, legalábbis erre hivatkoztak. És azok bármit megállapítottak, vagy nem is nem, volt? Nem, szerintem nem. És hát őszintén szóval vicces is lenne, persze, hogyha 5 ember bármiféle értelmeset mondana. De akkor ez azt jelenti, hogy nem volt, vagy alig volt belső és külső kontrollja az orosz választásoknak most? Én azt gondolom, hogy a 93 óta megtartott összes Duma választáson, hogyha végig tekintünk, akkor ez volt a legkevésbé kontrollált. Ugye nincsenek már olyan ellenzéki pártok, amelyek meg tudnák azt az országos hálózatot szervezni és működtetni, amely ezt meg tudná csinálni. A Gólaszt, amely több cikluson keresztül ez egy NGO volt, teljes egészében fölmorzsolták, és a külföldi megfigyelőkről annyit tudunk, hogy 200-valahányan mégiscsak voltak, a fák térségből jöttek, Afrikából jöttek és Dél-Amerikából. De hát, mint tudjuk, varjú a varjúnak, tehát vagy holó a holónak. Szóval egy autokráciából érkező választási megfigyelő, egy választási csalást egy baráti autokráciában, hát nem ő lesz, aki leleplezi. Pont ezt akartam mondani. Na most olvastam a beszámolókat a választási csalásokról, és hát a legkülönbözőbb módozatokat sikerült tetten érni. Például, hogy azonos névvel jelölteket indítottak rá a nem kívánatos jelöltre. Micsoda találékonyság, hogy a szavazók ne tudják, melyik az igazi. Ezt mondd el kérlek pontosan, hogy volt ez? Igen, van egy Boris Visnyevszky nevű Jabloko párthoz, tehát európai mércével mérve egy ilyen szociálliberális párthoz tartozó politikus, aki egyébként a Szentpétervári helyi dumának a tagja, és most a parlamentbe indult volna el, és 2 Boris Visnyevszkyt indítottak, és a legjobb ebben a történetben, nem is tudom, hogy sírjak vagy nevessek, hogy ez a 2 újabb Boris Visnyevszky, ez nem olyan Boris Visnyevszky, akit éveken keresztül így hívtak, vagy a születésük pillanatától. A választás előtt néhány héttel változtatták meg a kereszt és a vezeték nevüket, csak azért, hogy ennek a tényleg gyalázatos játéknak a részesei legyenek. És még a külsejüket is tulajdonképpen úgy alakították, szakállas, mint az egy kicsit őszülő, pontosan. Igen. A kérdés csak az, hogy szegény választópolgár most lehet, hogy véletlenül mégiscsak a jó Visnyevszky rakta. Hát honnan tudta innentől kezdve, hogy melyik az igazi, akire ő akar szavazni. Igen, szóval ez egészen, azt kell, hogy mondjam, hogy ez egészen gyalázatos, de hát ennél még gyalázatosabb volt az a dolog, amit egyébként a választásokkal foglalkozó szakértők már előzetesen jeleztek, hogy ez volt az első olyan Duma választás, ahol kiterjedten alkalmazták a digitális, vagyis az online választás lehetőségét. Ez előzetesen regisztrálni kellett, például Moszkvában körülbelül 2 millió ember regisztrált, és 90% állítólag ért is ezzel a lehetőséggel. Moszkvában 15 mandátumhely dől el, 15 körzetről, egyéni körzetről van szó, mindaddig, amíg a digitálisan, tehát online le nem adott szavazatokat nem egyesítették a fizikai jelenlétben leadott szavazatokkal, a 15 moszkvai körzetből 12-ben az ellenzék jelöltje vezetett. Amikor egyesítették a digitális eredménnyel, mind a 15 helyen az Egységes Oroszország párt nyert. Magát a digitális eredményt 16 órás késéssel ismertették, és volt olyan körzet, ahol 2-szer annyi szavazattal vezetett a jelenléti szavazás után a Jabloko jelöltje, mint az a hatalom. Az egyik ellenzéki párthoz tartozó jelölt. Tehát 2-szer annyi voksot kapott jelenléti szavazással,
Ennek ellenére a végeredményben, mikor a digitális szavazás most ez teljesen elképzelhetetlen. Tehát ez nonsens. Ez nonsens. Most nem beszélve arról... nem lehet fellebbezni? Vagy hát ha fellebbeznek is ugyanoda kerül, persze, akik egyébként igen, előidézték a csalást. Így van. Egyébként is közismerten jogállam Oroszország, fellebbezni lehet. Nincs az a bíróság, aki megítélni. Nem tudok példát, amikor ilyen dolgokban azoknak adtak volna igazat, akik a csalás elszenvedői lennének. De ahogy olvastam, azzal a találékony módszerrel is csaltak, hogy előre kitöltött szavazócédulák tömegét tömködték be az urnákba, illetve utasították a választókerületi elnököket, hogy milyen eredményt kell kihozniuk. Szóval mindezt miért teheti meg Putyin? Miközben mindenki napnál világosabban látja, hogy mi a helyzet. Hát valószínűleg egyrészt azért teheti meg, mert a szavazópolgárok egy része nem értesül erről. A nagy tévétársaságok azok már a 2000-es évek elejétől, tehát Putyin első két elnökségének idejétől teljes egészében állami ellenőrzés alá kerültek. Van egy DOZS nevű ellenzékinek tekinthető, de csak interneten sugárzó tévé, amelyik 14-15 millió emberhez jut el, de 110 millióan rendelkeznek szavazati joggal. A minőségi politikai sajtó 3-4 print napilapja az 300-350 ezer példányban jelenik meg, most akkor eljut mondjuk 1,5 millió emberhez, de hát a 110 millióhoz képest ez töredék. És itt még egy fontos dolgot hadd említsek, hogy itt hosszú-hosszú éveken keresztül a Kommersant és a Vedomosti, ez két politikai napilap, néhány százezer példányban jelennek meg, és hosszú időn keresztül a nyugati standardokat abszolút követő minőségi politikai sajtótermékek voltak. A közelmúltban mindkét esetben a tulajdonost kivásárolták. Na most a szintén az állam, vagy az állam megbizotja. Így van, pontosan, és akkor természetesen a szerkesztőségi politika is megfelelőképpen változik. De maradtak, és ez az utolsó néhány hónapnak az eseménye, hogy maradtak kis tényfeltáró portálok, 6-8 fiatal újságíró, akinek nem az az ambíciója, hogy üzletet lát az ügyben, hanem az az ambíciója, hogy nevet szerezzen, és olyan leleplező írásokkal álljon elő, ami ha úgy tetszik, az étoszát, az újságírói étoszát jelenti. Tehát, hogy ő abban éli ki magát, hogy ő valódi újságírónak gondolhatja magát. Most őket nem lehetett kivásárolni. Mit csináltak velük szemben? Idegen ügynök, vagy nem kívánatos szervezet, és így... Ezzel felülbélyegezték őket? Hát gyakorlatilag ellehetetlenítették őket. Tehát még azok a kis felületek is, amik egyébként kevesekhez, de eljutottak, az utolsó hónapok fejleménye arról szólt, hogy ezeket is szőnyegbombázásszerűen letarolták. Következésképpen, hát miért csinálhatja tehát akkor Putyin? Mert a lakosságnak a töredékéhez jut el. És akikhez eljut, azok is belefásultak. És mi indokolta azt, hogy 3 napra húzták el most a szavazást? Igen, ez is egy érdekes trükk és innováció volt. A 3 nap arra ad lehetőséget, hogy még kevésbé lehessen ellenőrizni a választási folyamat tisztaságát. Na de most mondd meg, hát ha nem csalnak, akkor is nyer Putyin, ugye? Vagy Putyin pártja, nem igaz? Erre azt kell, hogy mondjam, hogy ott, ahol kialakul a csalás kultúrája, ott nagyon gyorsan kialakul a csalás leleplezésének kultúrája is. És ugye az első olyan eset, amikor nagyon mélyen a választási eredmény összesítésébe kellett belenyúlni, az épp 10 éve 2011-ben történt. Ugye csalni itt a keleti Pampákon, és általában is azt gondolom, hogy 3 szinten lehet egy választást. Az első a legraffináltabb és a legkevésbé követhető, amikor a normakörnyezetet alakítod át. Tehát a választási törvényben fabrikálsz, a pártokra vonatkozó törvényben fabrikálsz, úgy, hogy a végrehajtó hatalomnak a lehető legjobb legyen. Ez az, amit a leginkább, vagy legkevésbé vesznek észre az emberek, de ugye szemben a konszolidált demokráciákkal, ahol általában a választási szabályok változatlanok, az eredmény kiszámíthatatlan. A keleti Pampákon mi a helyzet? Állandóan alakítgatják a választási szabályokat a végrehajtó hatalom érdekében, és az eredmény mindig kiszámítható. Na most ez az első szint. A második szint a kampánybeli egyenlőtlenség. Nem jutsz médiához, nem jutsz pénzhez. Az igazságszolgáltatást szelektíven alkalmazzák. Veled szemben igen, mint ellenzékivel, de a hatalom képviselőivel nem. Mozgósítanak, a költségvetési szerveknél dolgozókat kihajtják szavazni, és így tovább, és így tovább. Olyan egyenlőtlenséget alakítanak ki a kampányba, ha már Magyarországon beszélünk, akkor egy focis képlettel tudnám leírni, mint egy olyan fotballmérkőzés, amikor a pályát 45 fokban megdöntik, az ellenfél csapatában 22-en játszanak, és a hatalom
esetében az edző folyamatosan kiabálja be a bírónak a módosításokat, a szabálymódosításokat. Tehát a kampány szintén egyenlőtlen. De ez se volt elég 11-ben, és akkor jön az, hogy a végeredményen kell változtatni, csak hát az a helyzet, hogy a nyilvánosságra hozott adatokból nagyon pontosan vissza lehet következtetni a beavatkozás mértékére. Erre szoktam mondani, hogy a végrehajtó hatalom nagyon sok mindent tud kontrollálni, de a Gauss görbét egyelőre nem. Hát egyelőre. Egyelőre nem. Dolgoznak rajta, hogy módosítsák, de bizonyos matematikai modelleket egyelőre nem tudnak befolyásolni, és nagyon pontosan lehet bemutatni, hogy mekkora a csalás. Na most Putyin pártjának ugye 2/3 sikerült szerezni így Igen. és úgy. A 2/3 azt jelenti, mint nálunk, tehát hogy a szavazatok nem egészen 50%-ával is 2/3-hoz lehet jutni Oroszországban is? Hogyne, hát például 2016-ban 50% alatt volt az eredmény, most is egy picit a listás eredmény alatta van, és igen. Ugye az orosz választási rendszer az 2 választás leszámítva vegyes rendszerű, tehát a 450 mandátum felét azt pártlistán, 225 mandátumot, tehát a másik felét meg egyéni körzetben lehet megszerezni. És hát valóban a pártlistán elért 50% alatti eredmény is elég ahhoz, mert van egy ilyen multiplikátor hatás, mert hogyha azok a pártok, akik 5% alatt teljesítenek, azok nem jutnak be, és a ráleadott voks azokhoz jut, akik győznek. És ezt mindig nagyon az egységes Oroszország. Tehát valóban 50% alatti eredménnyel is lehet alkotmányozó többséghez jutni. 5 évvel ezelőtt 2016-ban több mint 3/4 a voksoknak náluk volt. Most 19 vokssal kevesebb, úgyhogy most 2/3 fölött van, tehát alkotmányozó többség van, de valamivel kisebb ez a fölény, mint amit 5 évvel ezelőtt begyűjtöttek. Mert szemérmesek. Így van, igen, és a jó érzés is jelen van körülbelül. Igen. És mondd meg, miért fontos Putyinnak az alkotmányozó, vagyis ez a 2/3 többség? Azért fontos, mert igazán, hogyha le kéne rövidítenem, hogy mitől erős az elnöki pozíció alkotmányosan Oroszországban, akkor annak 2 eleme van, vagy 2 nagyon fontos eleme van. Az egyik, hogy gyakorlatilag az elnök elmozdíthatatlan. Az orosz törvénykezés is lehetővé teszi az impeachment eljárást, tehát az alkotmányos felelősségre vonás, de az olyan bonyolult, hogy gyakorlatilag megoldhatatlan. Ez teszi őt nagyon erőssé, tehát hogy jogilag nem lehet egy olyan folyamatot elindítani, aminek tényleg az lesz a végeredménye, hogy elmozdítsák. A másik pedig, hogy a törvénykezés úgy történik Oroszországban, hogy az alsóház és a felsőház miután megtárgyalta több olvasatban a törvényjavaslatot, az első is szavaz, mármint az alsóház, fölkerül a felsőházba, az is szavaz, jóváhagyja, és a törvény az elnök elé kerül. És mindaddig, amíg az elnök nem írja alá a törvényt, a törvény nem emelkedik törvényerőre, és az elnök bármit megvétózhat. De ez a vétó alkotmányozó többséggel föloldható. Tehát a Putyinnak mindig arra kell figyelni, hogy soha ne legyen olyan helyzet az alsóházban, vagy a felsőházban, vagy mindkettőben, amikor vele szemben lévő erők 2/3 vagy annál többen rendelkeznek. Az, hogy most még 1/3 se rendelkeznek, ez csak paranoia jele, hogy annyira bebiztosítják a helyzetet, hogy föl sem merülhessen az a lehetőség, hogy ne Putyin politikai akaratai érvényesüljön. Ennél már csak az abszurdabb, hogy Putyin, aki nem tagja az Egységes Oroszország pártnak, a párt 5-ös vezető listáját személyesen állította össze. Tehát végül is... Tényleg az ember ezzel már nem tudja, hogy sírjon vagy nevessen, mert annyira abszurd, hogy képtelenség ezt normális aggyal felfogni. Tulajdonképpen azért Putyin alkotmányba ír elő mindent, ami a hatalma bebetonozását és újabb szigorító intézkedések örökössé tételét szolgálja? Érdekes az alkotmányhoz való viszonya, mert tavalyig, 2020-ig lényegében annak pártján volt, hogy nem kell az alkotmánnyal semmit tenni. A 93. decemberében elfogadott alkotmány úgy jó, ahogy van, és akkor elérkeztünk 2020-ra, és váratlanul elindul az év első felében az a folyamat, amely lehetővé teszi, hogy 2024-ben, amikor lejár a mostani második egymást követő 6 éves mandátuma, újraindulhasson akár 2 ciklus erejéig, és akár 2036-ig is ott maradhasson. Egyébként
egyébként, hogyha ott maradna így, akkor hosszabb ideig lenne Oroszország vezetője, mint Franco, hosszabb ideig lenne ott, mint Sztálin, és már hosszabb ideje van már most is, mint Brezsnyev. Tehát, hogy érdekes ez a viszony, hogy egy ember, aki sokáig jogászkodik, és azt a benyomást akarta kelteni, hogy ez mégsem egy banánköztársaság, és ragaszkodott az alkotmány sérthetetlenségéhez, egyszer csak úgy találja itt 2020 elején, hogy hát azért mégiscsak változtatni kell, és mint kiderült, több száz helyen változtatták annak érdekében, hogy az egy változás bekerüljön, hogy az előző elnökségeit le lehessen nullázni. Erre mondotta, hogy ez már mással nem magyarázható, mint a paranoiával. Hát bizonyos értelemben egy paranoiával, illetve azzal a félelemmel, hogy nem tudok már biztonsággal távozni. Putyin szerintem utoljára 2008-ban tudott volna. Tehát amikor lejárt a második egymást követő 4 éves mandátuma, akkor ha egy ideig talán miniszterelnök marad, hogy egy kicsit védje és segítse, hogy betanuljon ebbe a szerepbe Medvegyev, és akkor hátrébb vonul és kivonul a politikából, azt gondolom, hogy a modern orosz történelem egyik legsikeresebb, minden ellentmondásosságával és kérdésével együtt is, hát himnikus hangon emlékeztek volna. De visszajött, és a visszajövetelével olyan dolgok kezdődnek el, és olyan módon történik a hatalom prolongálása, ami után szerintem egy elfogulatlan történetírás nem a jó oldalon fog emlékezni Putyinra. Hogy a nép hogyan viszonyul az orosz hatalomhoz, erre vonatkozóan az egyik cikkedben olvastam arról a közvéleménykutatásról, hogy az oroszok 2/3 inkább élne olyan országban, amelyben magas az életszínvonal, még ha ennek az is a zára, hogy az ország nem tartozik a legerősebbek közé. Vagyis inkább a jólét az orosz közemberek számára, mint a birodalomtudat. Ugye ezt így lehetne lefordítani. Igen. Viszont a lakosságnak csak nem a fele olyan politikai rendszerben szeretne élni, mint amilyen a Szovjetunió felbomlása előtt volt, tehát ők inkább birodalomban. Ezek egymásnak meglehetősen ellentmondó dolgok, nem? Én azt érzem ki ebben a két válaszban, hogy legyen egzisztenciális biztonság. A férfiak a közelmúltig 60 éves korukban, a nők pedig 55 éves korukban mehettek nyugdíjba. 2018 nyarán a hazai rendezésű labdarúgó világbajnokság nyitónapján egy kicsit el akarták dugni ezt a hírt, jelentették be, hogy akkor fölemelik a nyugdíjkorhatárt, de ezt olyan igazságtalannak tartotta a lakosság, a férfiak várható élettartalma tudnék pillanatnyilag 66,5 év. Oroszországban másfél évvel hosszabb, mint a nyugdíjkorhatár a férfiaknál. Tehát az emberek számára ez a 2018-as bejelentés, ez egy drámai és igazságtalan bejelentésnek tűnt, és hát azóta is, illetve 2014 óta, hogy involválódott Oroszország az ukrajnai válságba, hát folyamatosan évről évre csökken a reáljövedelmük, és hogy ez milyen drámai számukra, Putyin első 2 elnöksége 2000 és 2008 között évről évre 10-10%-kal nőtt a reáljövedelem. 2014-től folyamatosan olvad, kumulálva már jócskán 10% fölött van. Szóval ezek a hatások, ez az, amit az orosz publicisztika szeret a televízió és a hűtőszekrény vitájaként leírni, hogy most mit mond a tévé, és mit tapasztalok a hűtőszekrény ajtajának kinyitásakor. Az is kiderült ebből az előbb idézett közvéleménykutatásból, hogy nyugati típusú demokráciát csak az orosz lakosság 16%-a szeretne. Miért ilyen magas az elutasítottsága a nyugati típusú demokráciának Oroszországban? Hát egyrészt azért, mert valószínűleg ez a 16% körülbelül azt a körét írja le az orosz társadalomnak, amelyikről azt gondoljuk, hogy értékeiben is egy középosztályhoz tartozik. Másrészt azért a putyini rendszer sokat dolgozik azon évek hosszú során, hogy a nyugati demokráciát valamilyen formában kompromittálja, rossznak mutassa be, cinikusnak láttassa, és így tovább, és így tovább. Évekkel ezelőtt olvastam az adatot, hogy ma Oroszországban a lakosság mindössze 17%-ának van útlevele. Tehát azok az oroszok, akiket a világ különböző pontjain látunk, azok ebből a kevesebb, mint 1/5 részből kerülnek ki, és sőt, hát ez a 17% azt jelenti, hogy ennyi ember teremtette meg maga számára a bürokratikus lehetőségét, hogy akar utazni, akkor menne, nem feltétlenül megy. Tehát egy töredéke az embereknek, akiknek közvetlen tapasztalata van arról, hogy a világ hogyan működik. Szóval őket azért lehet befolyásolni elég derekasan, és hát azt hiszem nem mondanék igazat, hogyha
Még egy dolgot nem említenék, azért a 90-es évek megpróbáltatásai, amikor egyszerre veselkedtek neki, hogy egy versengő demokráciát és piacgazdaságot hozzanak létre, és ez a 10 év, ez a Jelcini 10 év, ez annak jegyében telt el, hogy az orosz gazdaság 40%-ot veszített teljesítő erejéből, ami a 20. századi Európában békeidőben példátlan, és párhuzamosan akarnak nyugati típusú demokráciát létrehozni. Szóval megerősíteni az emberekben azt, hogy a nyugati demokrácia jó, és valószínűleg párban jár a jóléttel, 10 év után roppant nehéz. Na, ha már ezt említetted, mindezekhez képest akkor milyen állapotban van az orosz gazdaság? Ez valamennyire támaszték a Putyin hatalmának? Azóta, hogy beavatkoztak az ukrajnai válságba, azóta volt 3 recessziós éve. Az azóta eltelt időszakban az átlagos GDP növekedés évente kevesebb, mint 1%. A globális növekedés átlagánál folyamatosan lejjebb van az orosz növekedés dinamikája. Tehát Oroszország 2013-14 óta nem felzárkózóban van, hanem leszakadóban van. Az orosz gazdaság ma a világgazdaság kevesebb, mint 2%-át teszi ki. A fejlett technológiák globális piacából Oroszország 0,25%-kal részesül. Amire egyébként a putyini elit bizonyos szereplői időről időre azért felhívják a figyelmet, na de az egy dolog, hogy valamit felismersz-e, és más az erőviszonyok és a magánérdekek kulisszái között eligazodni. Ha és amennyiben ez így van, hogy tehát az orosz gazdaság rossz állapotban van, mi adja a támasztékát a Putyin rezsimnek? Hát egy ideig például a támasztékát tudta adni annak a hanyatlóban lévő népszerűségnek, ami egyébként Putyint is érintette, hogy 2014. februárjában, márciusában annektálták a Krím-félszigetet. Tehát az, mint egy ilyen erős drog mételjezte az orosz társadalom. Hát 90-valahány% teljesen oda volt. Őszintén szólva érthetetlen, hogy egy ország, aminek van 17 millió négyzetkilométere, megszerez 27 000 négyzetkilométert, mi az összterületének 0,15%-a, és euforikus örömmel tölti el a 21. században. És erre nem magyarázat az, hogy nekik különös tartalmi igényük van, meg jogosultságuk van a Krímnek. A 21. század az nem területekről szól. Ennek ellenére ez a társadalom 2014-ben, 15-ben, 16-ban, sőt még 17-ben is annak igézetében élt, hogy visszaszereztük a Krímet. De 17-től nehéz megtalálni azt az eszközt, ami a társadalom hatalom iránti lojalitását újra csak egy picit is arra emlékeztetően növelni, mint ahogy tudta növelni 2014-ben a Krím megszerzése. És mivel magyarázza magának az orosz nép a korrupciót, a kis és nagy királyok uralmát, a kiszolgáltatottságot, a megfélemlítést, és amiről az előbb beszéltünk, a jólét hiányát? Hát egészen nonsens dolgok történnek például a rendőrökkel, akiknek például az lenne a feladata, hogy a közhatalom képviseletében a törvényességet betartsa, vagy betartsák. Hát olyan pénzeket halmoznak fel, és időnként lepleződnek le, hát nem azt mondom, hogy közrendőrök, de mondjuk ezredesek, hogy alig fér a készpénz a lakásába. És az emberek, hát vállukat vonogatják, és azt mondják, hogy hát így élünk, hát ezen nem tudunk változtatni. Szóval bizonyos értelemben a fásultság... Ez is ismerős azért nekem egy kicsit. Persze. A fásultság, ha nem is a belenyugvás, csak az elfogadás. És hogyha nincs olyan energetizáló politikai erő, amelyik új perspektívát adna, és újra mondaná, hogy ez nincs rendjén, és ezt, hát akkor ül valaki Nyizsnyi Tagilban, és akkor most mit csináljak ezzel a korrupcióval? És Putyin például szítja a nemzeti büszkeséget, illetve a nacionalizmust? Tehát rendszeresen megmondja, hogy miben különb az orosz nemzet, mint a többi? Nem, azt hiszem, sok rosszat el lehetne mondani a késői Putyinról, de nacionalistának nem gondolom. Amit én ideológiailag eszközként látok a kezében, az egyfelől érthető, másfelől pedig túlpörgetett. Az érthető, ez a II. Világháború emlékezete. Azt lehet látni, hogy a rendszer maximálisan ki akarja használni azt a teljesen jogos dolgot, hogy emlékezzünk a II. Világháborúra, ők 24
27 millió embert veszítenek ebben a háborúban. Hogy ennek a nagyságát érzékeltessem, a 3 legfontosabb szövetségese, a britek, amerikaiak és a franciák együtt 1,5 millió embert veszítenek. A Szovjetunió elveszíti felhalmozott nemzeti javának 30%-át. Britek, amerikaiak jócskán 1% alatt. És ugye és világossá válik, hogy az ő rendszerváltásukat követően egyetlen olyan történelmi pont vagy esemény van, ami nem a disszenzust, hanem a konszenzust erősíti. Tehát nem szétviszi a társadalmat, hanem egybe tartja. Ez a II. Világháború emlékezete. Tehát ideig én ezt teljesen rendben lévőnek gondolom, hogy a II. Világháború emlékezete egy fontos ideológiai és legitimáló szerepet kap. De szerintem ezt már régóta oly mértékben pörgeti túl, hogy az én ízlésemen, és azt hiszem, hogy az elesett katonák jó részének ízlésén, ha tudnának róla, már rég túlmegy. Szóval úgy él vissza ezzel, ami méltánytalan ezeknek az embereknek az emlékéhez. De mondok egy fajsúlyosabb dolgot. Egy Megyinszky nevű jó ember, Vladimir Megyinszky, aki majdnem 10 éven keresztül volt a kultuszminiszter, és az egyik fő szószólója volt annak a szerintem történelmhamisításnak, ami folyik a II. Világháború emlékezetével. Egy évvel ezelőtt menesztették, de úgy menesztették, hogy ő lett Putyin emlékezett politikai tanácsadója, mert hogy ilyen is van. Az emlékezett politikai tanácsadó pedig néhány héttel ezelőtt azzal az ötlettel állt elő, hogy a történelmi felvilágosítás szolgáló tanácsot vagy grémiumot kellene létrehozni az elnök mellett, és ezt a grémiumot júliusban létre is hozták. Kik vannak ebben a történelmi felvilágosítás szolgáló bizottságban? A Külügyminisztérium, a Belügyminisztérium, a Szövetségi Biztonsági Szolgálat, a legnagyobb titkosszolgálat, a Nemzetbiztonsági Tanács, a Nyomozóhivatal munkatársai. Nincs egy történés se benne. 2009-ben, amikor egy hasonló grémiumot Medvegyev elnöksége alatt fölállítottak, aznak jelentős része legalább történészekből állt. Ebben a mostaniban egy sincs. Hát így változnak az idők. Na most a középosztályról már említettél pár mondatban néhány dolgot, hogy nagyon kis számban ugye Oroszországban, de akkor ez inkább egy keskeny vagy egy szűk társadalmi réteg, amit azért Putyin megpróbál mindenfajta jóléti intézkedéssel megvásárolni, vagy nem? Nem törődik vele, mert számszerűleg ezek olyan kevesen vannak, hogy nincs értelme különösebb törődéssel. Igen, részben ez, részben pedig az a szerintem számára sokkorú emlék játszik szerepet abban, hogy nem nagyon törődik velük, hogy 2011-ben, amikor a 2011. december 4-én tartott Duma választást nagyon durván és hosszú idő után először a választási végeredményt meghamisítva kellett elcsalni, akkor ez a középosztály kiment tüntetni, és heteken, hónapokon keresztül tüntetett, és kiderült, hogy elveszítette a városi középosztály támogatottságát. Egyébként jelentős részük emigrál. 2014-től nagyon megugrik az emigrálók száma, akik nem feltétlenül közvetlen politikai okból, tehát nem arra kell gondolni, hogy aki emigrál, az mind politikai menekült, de azt igen, hogy úgy érzi, hogy Oroszország zsákutcában van, itt az ő területén is nincs jövő. Miközben Putyin pont 2012-től ebben a helyzetben, amikor szétnézett és látta, hogy ez a legkreatívabb réteg elfordult tőlem, hát elkezd a vidéki Oroszországnak beszélni. És az a Putyin, aki egyébként az első 2 elnöksége idején messze kerülte a különböző ideológikus tartalmaknak a szövegbe helyezését, elkezd hagyományos családról, történelemről, közös történelmi emlékezet, pravoszlávia, nemzet, olyan fogalmakkal operálni, amit soha korábban nem használt, és tipikusan konzervatív toposzok. Tehát a konzervatív Putyin egy politikai kényszerhelyzetben emelkedik ki, amikor úgy látja, hogy a városiak, akikre egyébként égető szüksége lenne az orosz fölemelkedés szempontjából, már nem számíthat, odafordul a vidéki mély Oroszországhoz, és az ő értékrendjüknek megfelelően kezd beszélni azóta is. Ha egyszer jutott erről az eszembe, hogyha egyszer erőteljesebben és tömegesen kezdene lázadni a nép, akkor Putyin kíméletlennek bizonyulna? Hát nehéz erre válaszolni, de inkább hajlok afelé, hogy
hogy hajlandó lenne erőszakot alkalmazni, és elég kiterjedten. De ez mindig ugye óvatosságra készteti az ember, de hajlok rá, hogy ezt feltételezzem. És mivel igazolnám, vagy mivel indokolná ezt nyilván a stabilitás védelmével, Oroszország jövőjével, itt ármánykodik a nyugat, az elveszélytésünkre készül. Hát ez benne van, tehát hogyha valaki arra ragadtatja magát, hogy esténként a nagy központi orosz tévéket nézze, akkor estéről estére ilyen politikai vitaműsorok vannak, ahol mondjuk 30 ember váltakozva beszél a hatalom nevében, és hát hagymázasnál hagymázasabb dolgokat ad elő. Hát ennek folyamatosan évek óta lényegében az ukrajnai válságról másról se szól, mint hogy a nyugat az oroszok elveszítésére készült. Tehát a legitimációja ennek a stabilitás, az ország egysége és jövőjének megőrzése lenne. Nincs kétségem. Na most akkor beszéljünk egy kicsit Oroszország helyéről a világban. Az a kérdésem, hogy nagyhatalomnak számít-e még Oroszország? Tehát mennyire kell figyelembe venni a világnak Oroszország érdekeit, illetve törekvéseit, még akkor is, hogyha ezekkel tulajdonképpen csak a káoszt növeli a világban? Hát van két dolog, ami jelentős részben szovjet örökség, ami miatt nyilván komolyan kell venni Oroszországot. Ez, ahogy utaltam néhány mondattal korábban, nem a gazdasági ereje már rég, de a katonai ereje mindenképpen, és nem is annyira a hagyományos vagy általános rendeltetésű erők, hanem a nukleáris arzenál. Amikor fölbomlott a Szovjetunió 91 végén, akkor a stratégiai nukleáris erők megoszlása a világban úgy nézett ki, hogy 49% felett az amerikaiak, 49% fölött a szovjetek, és a fönnmaradó 2%-on osztozott Kína, a britek, franciák, és mindazok, akik be nem vallott birtokosai a nukleáris fegyvernek. Ma a helyzet annyiban változott, hogy ez a 40-49% egyik, illetve másik oldalon valószínűleg 45-45, tehát nem 2%-kal rendelkezik a világ összes többi nukleáris hatalma ilyen eszközzel, hanem 10%-ban. De 45% azért az egy nagyon komoly dolog. Ezért ez teszi világpolitikai tényezővé az atom? Hát az atom ereje? Az egyik az minden kétséget kizáróan az, a másik pedig, hogy az ENSZ-BT állandó tagja, és így gyakorlatilag szankcionálhatatlan. Persze lehet az Emberi Jogok Európai Bírósága elé citálni, lehet citálni a hágai büntetőbíróság elé, csak hogy ezeknél a bíróságoknál az a helyzet, hogy annak joghatóságát vagy elismered, vagy nem, és az a te kormányzati döntésed kérdése, bármikor visszavonhatod ezt. Az ENSZ-BT határozatai viszont kötelező érvényűek elvileg, na de hát Oroszország olyat, ami ellene foglal állást, vagy szankciót hoz, hát nyilván nem fog elfogadni. Nem fog elfogadni. Tehát ez a kettő lényegében egészen különleges helyzetet kölcsönöz Oroszországnak, és van egy harmadik, ami miatt az utóbbi években szerintem nagyobbnak és erősebbnek és hatékonyabbnak tűnik, mint ami valójában, ez a tudatos destrukció. És a tudatos destrukció az abból indul ki, hogy hát tudok én nektek problémát okozni. Lásd 2016, amiről beszéltünk. Akarjátok, hogy én együttműködő legyek? Hát akkor bizonyos kérdéseket fogadjatok el az én elvárásaim szerint. Miért nem ismeritek el a Krím annektálását? Elismeritek? Hát én se leszek tovább akkor destruktív. A destrukció, amikor egy problémát nem megoldani akarsz, hanem káoszt akarsz teremteni és fenntartani, sokkal kisebb erőforrással biztosíthat. Akkor azt mondod, hogy világpolitikai tényező. Én azt gondolom, hogy továbbra is, ami mögül hiányzik az igazán erőteljes gazdasági teljesítmény, ami perspektívikusan azt a problémát veti föl, hogy ezek a jogi előnyök meddig tarthatók. Tehát a második világháború győztes hatalma, Szovjetunió utódállomának eme örökölt előnyei, privilégiumai meddig tarthatók meg, ha csak katonailag tudom ezt biztosítani, és egy idő után, hogyha nem megfelelő a gazdaságom, akkor ezt a katonai erőt is nehéz lesz újra termelni. Tehát időkérdése, hogy ez mennyire marad fönn, és azért van még egy, amit talán nem tennék oda feltétlenül a 3 mellé, de mégsem jelentéktelen, hát mégis 17 millió négyzetkilométer, és olyan országokkal határos, és olyan érzékeny és destabilizálásra hajlamos területekkel, ami miatt a jelenléte, beavatkozása, viszonya az adott térséghez, legyen ez Belső-Ázsia, vagy legyen Európa, hát mégis megkerülhetetlenné teszi ezt az országot. Ahogy már utaltál is rá, aknamunkát végez ugye Ukrajna,
Ukrajnában, egyre inkább befolyása alá próbálja vonni Fehér Oroszországot. Például kell-e attól tartani, ha már Ukrajnát említetted az imént, hogy Putyin mégiscsak lerohanja, és a helyi meg területi villongások után megpróbál totális háborút indítani Ukrajna ellen? Nyilván folyik egy játék és egy fenyegetőzés, és hát az ukránok is partnerek ebben, mert az ukránok meg nyilván abban érdekeltek, hogy mindig azt a helyzetet rajzolják a világ elé, hogy most fognak minket lerohanni. De hogyha szerintem higgadtan és körültekintően nézzük ezt a konfliktust, akkor azt gondolom, hogy Oroszország nem fogja elszánni, nem szánhatja el magát egy ilyen totális és nyílt háborúra, egy bevallott háborúra. Ennek esélye, hogy viszonylag kis veszteséggel egy ilyen háborút meg tudott volna vívni, legfeljebb 2014-ben volt, amikor a hatalomváltás után a lojalitások sem voltak tisztázottak, tehát az ukrán hadsereg vezetése is problematikus volt, egy teljesen lepusztult hadsereg, tehát 14-ben elvileg még el lehetett volna képzelni. De miért volt szükség egyáltalán Putyinnak megtámadni a Ukrajnát, és mire szolgál Ukrajna folyamatos destabilizációja? Hát ugye az világos, hogy volt egy nagy projekt, amit 2011 őszén hirdetett meg, ez az Eurázsiai Gazdasági Unió terve. És hát ebből az Eurázsiai Gazdasági Unióból idővel egy Eurázsiai Uniót akar, tehát amikor nem csak gazdasági, de politikai értelemben is valami hasonló jönne létre ebben az eurázsiai térségben, ahol a kulcshatalom Oroszország, mint az Európai Unió. Na most az Eurázsiai Gazdasági Unió Ukrajna nélkül az egy fikció. Tehát ő azt gondolta, hogy Ukrajnát minden körülmények között meg kell tartani, mert ez a nagy projekt, hogy ha nem is a Szovjetunió egésze, de annak egy része reintegrálható újra Oroszország vezetésével. De Ukrajna ennek ellenállt akkor. Ellenállt. Így van, pontosan ellenállt. De itt vannak súlyosabb dolgok. Nevezetesen, hogy egy olyan országot, ami ma is 40 milliós népességű, és biztos, hogy 30-35 millió a háta közepére nem kívánja az orosz jelenlétet, egy 1 milliós létszámú hadsereggel, amiből a szárazföldi erő létszáma 400 000, hát nem fogod megszállva tartani. Tehát Oroszország nem tud olyan katonai erőt ebbe a 40 milliós országba telepíteni, amivel a folyamatos megszállást biztosítja. De még ha ezt is biztosítani tudja, Ukrajna Európa egyik legszegényebb állama, miközben nagyon nagy. Na most politikailag és pénzügyileg konszolidálni Ukrajnát a mai Oroszország nem tudja. Úgyhogy most hirtelen mondtam 3 olyan nyomós okot, amivel kapcsolatban az érzésem, hogy a Kremlben is tökéletesen tisztában vannak. Játszani fognak a fenyegetéssel, ez visszatérő elem, de szerintem öngyilkos politika lenne részükről, hogyha belemennének ezentúl egy ilyen akcióba. A Le Monde és számos világlap azt állítja, hogy Kárpátalján is Putyin provokátorai uszítják egymás ellen a magyar kisebbséget és az ukránokat. Kivételt képez azon nyilván a nyelvtörvény, mert arról Putyin nem igen tehet. Ennek mennyi realitást adsz? Hát ezt ugye mindig nagyon nehéz leellenőrizni, de hát különböző közvetett bizonyítékok alapján azt gondolom, hogy ez egyáltalán nem kizárt, tehát a Le Monde nem alaptalanul feltételez ilyet. Tehát igen, mert ez egybecseng az orosz érdekkel, és szerintem ezen a területen lehetnek elég aktívak ahhoz, hogy ezt úgy érezzék, hogy megtehetik, és ezzel bizonyos értelemben folyamatosan fenntartsák az ukrán-magyar feszültséget. Na most akkor beszéljünk Oroszország és Fehér Oroszország kapcsolatáról, hogy miért merül fel újra és újra Lukasenka Fehér Oroszországának valamiféle egyesülése Oroszországgal, és miért akad el újra és újra ez a folyamat? Egyáltalán mekkora szerepe van Oroszországnak abban, hogy a Lukasenka rezsim mindenféle külső és belső nyomások ellenére hát fent tud állni, él és virul. Ha virulni nem is virul annyira, de minden esetre tartja magát. A Világbank számításokat végzett például arra vonatkozóan, hogy 2005 és 2015 között több mint $100 milliárd vissza nem térítendő pénzt kapott Belarus Oroszországtól. Ez a vissza nem térítendő az azt jelenti, hogy jóval olcsóbban kapta a kőolajat, a földgázt, aztán a feldolgozott kőolajat ő sokkal drágábban tudta kivinni, nagyon kedvezményes hitelekhez jutott, és egyéb más módokon is. Ez azt jelenti, hogy évente kb. $10 milliárd ment több mint egy évtizeden keresztül. Ez a 100 milliárd nominálisan akkora, sőt bizonyos értelemben picivel nagyobb, mint a Marshall segély volt. Nyilván nem összehasonlítható a
kettő, de azért mégiscsak jelzi, hogy nem akármiről van szó. Tehát egyfelől anyagilag. Másodszor 29-30-szor nagyobb az orosz gazdaság. És 2018-tól van egy nagyon intenzív jogegyesítési program, ami a gazdasági jogtól a magánjogig egy csomó területen tehát teljesen egységesíti, azonosítja a két állam jogrendszerének működését, ami után, hogyha te ilyen pici vagy, ő meg olyan nagy, hát ez a szorítás pillanatok alatt olyan realitássá válhat, hogy a te szuverenitásod ezen túl nem létezik. De miért nem csúszik akkor át szépen lassan Putyin kezébe Fehér Oroszország? Láthatóan ő valahogy elég ügyes ebben a történetben, hogy miért pontosan erre a mechanizmusra nagyon nehezen tudnék rámutatni. Ügyes a Lukasenko? Már Lukasenko nagyon igen, ügyes. Mert húzza, halasztja a dolgot, időnként közelebb kerülnek, időnként konfrontálnak. Igen, és ezt ráadásul most nagyon kritikus periódusba ér, de előtte ezt hosszú évtizedeken keresztül csinálta, van valami ügyesség, amit nehezen tudnék megmagyarázni. Ami még Putyinon is kifog. Ami még Putyinon is kifog. Afganisztánról szólva, mert Oroszország ugye Afganisztánban is érintett. Messze van Oroszországtól Afganisztán, köztük van, hogy megnéztem Kazahsztán, Üzbegisztán, a türkmének, tadzsikok, kirgizek. Te mégis azt írtad nemrégiben, hogy az amerikai kivonulásnak Afganisztánból komoly következményei lehetnek Putyin Oroszországára nézve. Miért és miféle következmények lesznek ezek? Vagy lehetnek? Ez nyilván mind annak függvénye, hogy a tálib rendszer az hogyan viselkedik a későbbiekben. Hogyha beérik azzal, hogy az országban alakítják ki azt a rendet, amit maguknak jónak találnak, és nem indulnak el az ország határon túl, és nem akarnak egy ennél nagyobb kiterjedésű felügyeletet létrehozni, akkor nyilván mindez a feltételezés nem áll meg. De abban az esetben, hogyha elkezd az ambíciójuk nőni, akkor szinte kézenfekvő, hogy észak felé fognak terjeszkedni. Északon pedig 3 volt szovjet tagköztársasággal, elég hosszan Türkmenisztánnal, viszonylag rövid szakaszon Üzbegisztánnal, és a leghosszabban Tadzsikisztánnal határosak. Na most az a furcsa helyzet van a térségben, ugye itt Belső-Ázsia észak és déli oldaláról beszélünk, hogy Tadzsikisztánban élnek mondjuk 9 millióan tadzsikok, Afganisztánban 10-11 millióan. A teljes afganisztáni népességnek több mint harmadát tadzsikok adják ki. Üzbégekből az összlakosság 10%-a fölött élnek Afganisztánban. Türkmének kevesebben, meg kirgizek is, de szintén jelen vannak. Tehát az a stratégiai kihívás jelenik ebben a pillanatban meg, ha a talibok elindulnának északra, hogy nagyon könnyen meg tudják szólítani a Szovjetunió belső perifériájához tartozó, most függetlenként létező országokat. Sajátjaikat bizonyos értelemben. Ráadásul ezek kivétel nélkül autokráciák, mégpedig ingatag autokráciák. Olyan autokráciák, ahol a vezető, illetve egy vékony hatalmi rétegen túl a lakosság nagy többsége nagyon szegény, és könnyen fogékony lehet a talibán egyenlőséget, a korrupció, a hatalmi elit korrupcióját retorikailag minduntalan emlegető hívásainak, felszólításának, úgyhogy nagyon könnyen olyan fülekre találhat ebben a térségben, ami után nagyon nehéz lesz ott a stabilitást helyreállítani, és hát hogyha ezekben az országokban valami olyan rendszer alakulnak ki, ami nagyon hasonlít a tálibhoz, az már nagyon közel van Oroszországhoz, és az problémát jelent, és hát persze fokozza a talibán étvágyát, hiszen újabb diadal, újabb siker. És ha volt valami értéke a szovjet modernizációnak ebben a közép-ázsiai térségben, akkor ennek az egyik legnagyobb értéke, hogy ezek máig világi rezsimek tudtak maradni, és hát az embereket beoltották, vakcináció, megtanították írni, olvasni, alfabetizáció, és a nőket persze sajátosan, de mégiscsak emancipálták. Ha mondjuk nekem választani kellett volna, hogy Afganisztánban, Pakisztánban, Iránban szeretnék nő lenni, vagy inkább kirgiznő, akkor inkább én kirgiznő akartam lenni, minden ellentmondásával a szovjet modernizációnak. Ezeket a modernizációs elemeket egyenlőre őrzik, de hát ki tudja, hogy ez meddig tart. Szóval a tálibok ilyen értelemben veszélyt jelentenek Putyin hatalmára. Potenciális kockázatot jelentenek. A világ nagyhatalmi erőviszonyaiban szerinted hol a helye ma Oroszországnak, Kínának, Amerikának, illetve az Európai Uniónak? Mennyire vannak egyensúlyban ezek a hatalmak?
Hát ha gazdaságilag nézzük, akkor ebből a felsorolt 4 tényezőből minden kétséget kizáróan Oroszország a legkisebb. Hát ha az Európai Unióval hasonlítom össze, akkor vásárlóparitáson is az EU gazdasági teljesítménye 7-8-szorosa az orosznak. A vásárlóparitáson Kína sokkal-sokkal nagyobb, tehát még az Európai Uniót is meghaladja a különbség Oroszországhoz mérve, és az Egyesült Államok esetében is ez a helyzet. Tehát gazdaságilag ezekkel nincs egy súlycsoportban. Csak érdekességképpen mondom, hogy amikor a Szovjetunió 91 végén felbomlik, akkor a szovjet gazdasági erő és a Kínai Népköztársaság gazdasági ereje fejfej mellett volt. Csak annak köszönhetően, hogy Oroszország a szovjet gazdasági erő durván felét örökölte, Peking és Moszkva gazdasági ereje között rögtön 1-2 viszony alakult ki. Ma már 10 fölött van a szorzószám. Tehát gazdaságilag nem játékos ebben a térben. Katonai értelemben viszont egyelőre Kína, bár az utóbbi időben jelentősen fejleszti fegyvereit, és ez vonatkozik mind a nukleáris erőre, mind a tengeri erejére, de azért még jócskán meghaladja ebben a tekintetben az orosz erő, és ott az oroszok az amerikaiakkal sok vonatkozásban, de leginkább a stratégiai nukleáris fegyverek tekintetében paritásban vannak. Más területen, hagyományos rendszerek tekintetében hát az amerikaiak jócskán előtte járnak, de itt kétségtelenül óriási jelentősége van. Ami az innovációt illeti, hát itt pedig azt gondolom, hogy milliók miatt itt nem fölfelé, felemelkedőben van az orosz gazdaság és annak innovatív oldala, hanem éppen hát elhalóban, úgyhogy ilyen területen szerintem. És hát nagyon fontos, hogy míg a kínaiak nem átallanak sok mindent másolni, és a másolás nyomán egy kicsit előrébb lépni, az oroszok nagyon sok mindent maguk akarnak kitalálni, de az sok tekintetben és sok esetben nem megy. Orosz szempontból mi vezérli Putyin külpolitikáját az Egyesült Államokkal való viszonyban? Hát azt hiszem, hogy az utóbbi időben, minthogyha az körvonalazódna, hogy örömmel venné, ha egy ilyen tiszteletteljes, a késői szovjet-amerikai viszonyt idéző kapcsolat alakulna ki, annak ellenére is, hogy a mai Oroszország képességei nem azonosak a késői Szovjetunió képességeivel. Azt én illúziónak gondolom, hogy az amerikaiaknak nagyon határozottan le lehetne választani őket Kínáról, de azt viszont el tudom, az oroszokat Kínáról, tehát hogy ott szerintem amíg Putyin van, egy ilyen látványos eltávolodás Kínától nehezen képzelhető el. Tiszteletteljesség alatt például azt értem, hogy egy amerikai elnök nem mondja azt, hogy az orosz elnök gyilkos. Függetlenül attól, hogy így gondolja, megalapozott, nem? Tehát vannak bizonyos szabályok, amelyek a mi méltóságunkhoz, tiszteletteljességünkhöz hozzátartoznak. Tartsunk be bizonyos szabályokat, és akkor talán kölcsönösen békésebben tudunk egymás mellett élni. Minthogyha az orosz külpolitika Amerika kapcsán, mintha valami ilyesmivel kiegyezne. Bár nem indult azért túl jól ez a kapcsolat, mert ugye emlékszel, hogy Biden amerikai elnök megválasztása után Putyin katonai erődemonstrációt hajtott végre az ukrán határon, mire Biden hasonló erődemonstrációval válaszolt, és egyértelművé tette, hogy hajlandó akár erőteljesebb segítséget nyújtani Ukrajnának. Ha jól sejtem, ez Putyin számára egy gyökeres Amerika politika változás már a Trump érához képest. Hát persze, Trump az egy anomália volt. Tehát olyan értelemben volt anomália az amerikai történelemben, hogy a hagyományos és várható szerepektől teljesen eltérő és kiszámíthatatlan lépések sora volt a trumpi politika. Annak ellenére is, hogy már elnökségének derekán a kongresszus lényegében kivette a kezéből az orosz politika vitelét, tehát lényegében kétházi egyetértés volt abban, hogy Trumpra az Oroszországgal való kapcsolatok stratégiai ügyeit nem lehet bízni. Meglehetősen gyanúsan viselkedett. Hát nagyon gyanúsan viselkedett. Ennek ellenére egyébként érdekes módon ő volt az, aki olyan fegyvereket adott el Ukrajnának, amire nem volt hajlandó Obama. Ő volt az, aki például Szíria esetében, amikor úgy találta, hogy a kormányerők vegyi fegyvert vetettek be, akkor tomahawkokat 50-et indított el. Ilyet Obama soha nem tett. Obama például azt mondta, hogy a szíriai válságban a kormányerőkkel szemben amerikaiak csak akkor léphetnek fel, ha a szír kormányerők megtámadnak bennünket. Egyébként nem.
Trumpnál ez nem volt. Trump, igen, tehát hogy teljesen kusza és követhetetlen volt ebben a tekintetben is, mint sok más tekintetben, de különösen Oroszország vonatkozásában. Érdekes módon, amikor készültek vagy elkezdtek gondolkodni az orosz elit, külpolitikai elit azon, hogy mi lesz, hogyha nem Trump jön, hanem Biden, akkor az elit egy része ezt inkább üdvözölte, mint a Trumpot. Igen. Ugye a Trump megválasztása, hát ez kitörő örömmel töltötte el a nagy többségét az elitnek. De kiderült, hogy ebben a kiszámíthatatlanságban számukra is több kockázat van. Van azonban az amerikai-orosz viszonynak egy másik aspektusa is. Tudjuk, hogy folyamatosak a konfliktusok a kínai-amerikai viszonyban, tehát az Egyesült Államoknak is ügyelnie kell arra, hogy ne kényszerítse Amerika ellenes szövetségbe Kínát és Oroszországot. Még akkor is, ha Biden amerikai elnök pár napja az ENSZ közgyűlés előtt azt mondta, leáldoz a véget nem érő háborúknak, és megkezdődik a véget nem érő diplomácia korszaka. Van-e esély, kérdezlek, egy ilyen Amerika ellenes szövetségnek, vagy Kína és Oroszország közt erősebbek az érdekellentétek, a lényeges érdekellentétek, sem, hogy egy ilyen szövetség Oroszország és Kína között létrejöhessen? De ez egy elég ellentmondásos helyzet, mert azt hiszem, az orosz eliten belül az a csoport, amely szeretné ezt a kapcsolatot még szorosabbá tenni, és akár egy ilyen szerződéses formát adni, elég erőteljes, de minthogyha Kína nem szeretne ilyen elköteleződést. Szerintem a kínai vezetés egy része úgy érzi, hogy az orosz külpolitika túl lármás ahhoz, és túl kockázattal teli, és belevinné olyan konfliktusokba is Kínát, amihez Kínának semmi köze. Na de nyáron én kétszer is megbeszélést tartottak, igen, és ilyen kölcsönös baráti együttműködésről biztosították egymást meg a világot. Igen, de ezen túlmenő katonai együttműködés, tehát olyan, ami egy ilyen nagyon komoly és szoros együttműködést alakítanánk ki köztük, az elől a kínaiak egyelőre ellépnek. De a kínai külügyminiszter úgy fogalmazott az egyik ilyen látogatás végén, hogy ez egy új típusú nagyhatalmi viszony kezdetét jelzi. Akkor igen, ez csak a formalitás, a diplomácia nyelve azt gondolom, volt? hogy egyelőre igen, de van egy nagyon érdekes dolog, amit Putyin mondott, lehet, hogy már egy éve, amikor arról nyilatkozott, hogy Oroszország hajlandó egy rakétavédelmi előrejelző rendszer kínai kiépítésében közreműködni. Ez azért jelentene fordulatot, amennyiben az oroszok ebben részt vennének, mert ilyen előrejelző rendszere, védelmi rendszere a világon csak az amerikaiaknak és az oroszoknak van. A kínaiak, akik nagyon sok mindent technikailag föl tudnak mutatni, úgy tűnik, vagy legalábbis ezt sejtette a putyini nyilatkozat, nem képesek ezt egyelőre megvalósítani, orosz segítség kell hozzá. Ha ez az orosz segítség megjön, akkor azt gondolom, hogy ennek a kínai külügyminiszteri nyilatkozatnak van jelentősége, és ez egy új minőséget jelent. Annál is inkább, mert ez különösen, hogyha integrálják ezt a két rakétavédelmi rendszert, mert ez azt jelenti, hogy a kínaiak messze belelátnak Európába az oroszok segítségével, az oroszok meg messze mélyen belelátnak Dél-Kelet-Ázsiába. De hogy ez megtörténik-e, hogy az oroszokkal együttműködve ez a rakéta elhárító vagy előrejelző rendszer kialakul-e, hát ez a jövő kérdése, de ez például egy fontos paramétere lehetne annak, hogy itt most szóvirágokat hallunk, vagy ténylegessé válik az együttműködés. De azért azt sem felejtsük el, hogy Oroszország lakosságának 4/5 az összterület negyedét kitevő európai részen van. Az Uralon túli 3/4 területen lakik a lakosság 20%-a. És azon a több mint 4000 kilométeres határszakaszon, amivel Kínával határos Oroszország, ott az orosz oldalon 7,5 millióan laknak, abban a 3 tartományban, ami Kínához tartozik, több mint 300 millió. Tehát itt a nem távoli jövőben az egy stratégiai kihívás lesz, hogy nem csak az orosz távol-keletet, hanem egyáltalán az Uralon túli területek jelentős részét gazdaságilag, politikailag, adminisztratív, végsősorban katonai értelemben hogyan tudom megtartani. És a kockázatot ebben a tekintetben nem Amerika jelenti, hanem az a népes Kína, amelyik ott van a tőszomszédságban. Tehát ez egy olyan szövetséges, amelyik már középtávon is több kockázatot hordozhat, mint ami előnyt. De most pillanatnyilag nagyon jó eljátszani azzal, hogy hát itt van mellettünk Kína, ő a barátunk, velünk együtt szavaz, hát mennyien erősek.
de azt gondolom, hogy azért a Kremlben tudják, hogy ez a barát olyan, amelyik pillanatokon belül kockázatot is jelenthet. Tehát akkor te nem tartod realitásnak azt, amit néhány héttel vagy pár hónappal ezelőtt itt volt vendégünk, Buda Péter nemzetbiztonsági elemző, és ő például elég komoly kockázatát látta egy kínai-orosz összefogásnak Amerikával szemben. Tehát Amerika, ha most mozgósítja az erejét, akkor leginkább az ettől a veszélytől való félelem motiválja ezt. Hát biztos, hogy az amerikaiak dolgoznak azon, hogy ez a szoros szövetség ne jöhessen létre, és még egy dolgot tennék ahhoz hozzá, hogy mi nehezíti meg egy ilyen szoros szövetség létrejöttét. Szóval amikor Mao Zedong és Sztálin idején a két ország között szoros volt a kapcsolat, akkor Moszkva diktált és Peking hallgatta ezeket egy ideig legalábbis. Nagyon nehezen tudom elképzelni, hogy a végső soron mégiscsak európai identitású orosz elit egy olyan szövetségbe bele akar menni, ahol diktálni Pekingből fognak. Az Európai Unió és Oroszország viszonyát még egy picit elemezzük a hátralévő időben, mert ez meglehetősen ellentmondásos. Ugye egyfelől az EU szankciókat vet ki Oroszországra az agresszív terjeszkedő politikája miatt, másfelől közös gázvezetéket épít vele, az Ukrajnát megkerülő Északi Áramlat 2 gázvezetéket. Te ezt mivel magyarázod, ezt az ellentmondásos hozzáállást? Ugye először is azt azért érdemes leszögezni, hogy a politikai döntés arra vonatkozóan, hogy az Északi Áramlat 2-t megépítsék, az már 2011-ben, tehát akkor megszületett, amikor átadták az Északi Áramlat 1-et. Tehát jó néhány évvel az ukrajnai válság előtt vagyunk. Igazán kiéleződni a nyugat, mind az Európai Unió és Oroszország, mind Amerika és Oroszország kapcsolata a Krím annektálásával, illetve a kelet-ukrajnai két megye fellázításával, illetve a malájgép lelövésével, ugye 2014. júliusában. Tehát ezt megelőzően itt kölcsönösen kiszámítható partnerként tekintettek egymásra. Ehhez képest lett újdonság, hogy a 21. században egy szuverén állam területét megcsonkítja Oroszország. Tehát előtte döntenek, bizonyos előkészületek megtörténnek még mármint hogy az ukrajnai válság előtt, és hát persze később kiszállhattak volna, de nyilván már akkor annyi pénzt, paripát tettek ebbe a projektbe, hogy úgy gondolták, hogy akkor ez induljon el. Ennyiben kevés dolog van, amiben mondjuk a magyar kormány retorikájával egyet szoktam érteni, de nem alaptalan, amikor mondjuk az Orbánék azt mondják, hogy itt van egyfajta kettős mérce, hogy a kicsiknek mit lehet, és a nagyoknak Angela Merkelnek szabad hatalmas közös üzletet létrehozni, a magyar politikai vezetésnek. Azt kell, hogy mondjam, hogy ebben a tekintetben úgy van gondolom, igazság. Hogy van némi igazság. Igen. Ha már itt tartunk, és a magyar álláspont került itt most kettőnk között napirendre, az a helyes magyar magatartás, ha az amerikaiakkal, oroszokkal és a kínaiakkal is jóban vagy a magyar kormány, és mindenkivel üzletel? Tehát ezt mennyire látod nem csak hatékonynak, hanem helyesnek is? is? Szerintem, hogyha a nyugati világhoz tartozónak gondoljuk magunkat, és mondjuk a szövetségi rendszerekhez való tartozásunk alapján egyelőre annak kell tekinteni magunkat, akkor a lojalitás az nem lehet kétséges, hogy az Európa vezető hatalmaihoz, az Európai Unióhoz és az Egyesült Államokhoz kapcsolja Magyarországot. Oroszországgal és Kínával, hát szerintem egy kis jóval kevésbé szívélyes és kiterjedt kapcsolatrendszer is épp elég lenne ahhoz, hogy hát bizonyos gazdasági kapcsolat kialakuljon köztünk. Én nem látom például orosz relációban, Kínára kevésbé látok rá, de orosz relációban azt kell mondjam, hogy ennek a szívélyes politikai kapcsolatnak semmiféle gazdasági hozadékát nem látom. Hát ez mondjuk nem az egyenlő felek Hát egyrészt nem az egyenlő felek, hát csak 2 példát mondjak, hogy amikor a paksi megállapodást aláírták 2014. január végén, akkor ugye az azt követő hónapokban folyamatosan arról beszéltek, hogy mekkora része lesz a magyar beszállítói rész, hogy 30, időnként 40%, és hát úgy tűnik, hogy messze nincs erről szó. És arról sincs szó, ilyen egyszeri nagy beruházás esetében a partnerország általában segít abban, hogy az ő területén jelentős piacnyerése legyen mondjuk a magyar cégeknek, erről sincs szó. Ha azt nézzük, hogy a magyar export tudott-e az Orbán kormány idején jelentősen nőni, azt kell mondjam, hogy csúcson Gyurcsány idején 2008-ban volt, majdnem 4
milliárd dollár, azóta sincs a közelében. Tehát gazdaságilag semmiféle megtérülését nem látom, legalábbis, hogyha a megtérülés alatt azt kell értsem, hogy a magyar politikai közösség, a magyar társadalom nagy többsége számára valami előnyt kínál. Lehet, hogy vannak érdekcsoportok, akiknek igen, de Magyarország nagy többsége számára semmi nem jön ki ebből a szívélyességből Oroszország vonatkozásában. Kínálnál nem tudnám ezt megmondani. Az orosz-magyar kapcsolatok esetében, hogy ki használ kit és mire, vagy mennyire van alá és fölé rendeltség, akkor itt mindenképpen egy orosz előny, egy orosz fölény érhető tetten? Mindenképpen. Tehát hogy is mondjam, szóval nem mintha egyetértenék vele, mármint azzal, hogy mi folyamatosan kibeszélünk a közös Európai Uniós politikából, és akkor legalább szedjük ennek gazdasági hasznát Oroszországgal, és akkor ez így rendben van. Nem értek egyet vele, de még ez sincs. Én alapvetően azzal nem értek egyet, hogyha mi az Európai Unió tagjai vagyunk, és az Európai Unió például az ukrajnai válság után teljesen joggal úgy gondolta, hogy nem lehet szó nélkül hagyni, hogy a 21. század elején egy szuverén országot megcsonkítanak, és miután nem akar háborúzni, teljes joggal, mert miért is háborúzna, nincs se kötelezettsége, mint pedig a józan esze erre tereli, akkor egyetlen lehetősége van, hogy gazdasági szankcióval sújtja. A gazdasági szankció meg csak akkor lehet hatékony, hogyha ezt egységesen, folyamatosan képviselik, és nem azt mondják, hogy lábon lőttük magunkat, és folyamatosan azt mondjuk, hogy ki kell ebből lépni, mert hogy több kárt okoz nekünk, mint Oroszországnak. Igen, de a magyar miniszterelnök azt hangoztatja, hogy ő a híd szerepét szeretné betölteni Nyugat-Európa és Oroszország között. Véleményed szerint akár Putyinnak, akár Európának szüksége van ilyen hídra? Arról nem beszél, ugye vannak, akik azt mondják, hogy Putyin egyszerűen az Európai Unió destabilizálására használja Orbánt. Teljes félreértés. Hát ezek a meghatározó hatalmak bármikor, mint ahogy látjuk is, kapcsolatba lépnek egymással. Hát nincs az a konfliktusos helyzet, amikor Merkellel, Macronnal, vagy az éppen aktuális brit miniszterelnökkel ne tudott volna Putyin beszélni. Nem kellünk mi ehhez. Ez teljes szereptévesztés, ami ezt feltételezi. Feloldható egy másik problémát említve az az ellentét, amely a két szoros szövetségben lévő renitens uniós országot, Lengyelországot és Magyarországot Oroszország kérdésében elválasztja. E tekintetben mit gondolsz, hogy ez valamilyen módon, ez az ellentét, ez feloldható? Hát ez az ellentét biztosan nem oldható fönn, mert hogy annyira mások a lengyel tapasztalatok és a magyar tapasztalatok, hogyha igazán végig gondoljuk, akkor Oroszország megjelenése a második világháború után a magyar történelemben az egyfajta anomália, mert előtte történelmi idővel mérve a 1849-es jelenlétükön túl nincsenek kapcsolataink. A lengyel-orosz viszony sokkal mélyebb, sokkal összetettebb, sokkal traumatizáltabb. Ezzel nem azt akarom mondani, hogy a második világháború története vagy 56 nem elég traumatizáló itt is, ott is, de össze nem lehet hasonlítani az összetettségével, ami a lengyel-orosz viszonyt jelenti. És hát ez a viszony nagyon rossz. Most csak egy friss példát, ami szerintem a magyar médiumokban nem jelent meg. Ugye szeptember 17-én volt az évfordulója, hogy Lengyelországot megtámadta a Vörös Hadsereg, ugye 2,5 héttel azok után, hogy a németek is elkezdték Lengyelország lerohanását. Na most azon a napon, amikor erre emlékeznek a lengyelek, akik ugye hátbatámadásnak tekintik ezt a támadást Moszkva részéről, a külügyminiszter, az orosz külügyminisztérium honlapján megjelenik egy hír arról, hogy milyen dokumentumokat érdemes szem előtt tartani és olvasni, amelyek arról árulkodnak, hogy a második világháború után a lengyelek milyen brutális körülmények között telepítették ki a németeket az ország nyugati részéből. Nyílt színű provokáció. Na most hát őszintén szólva, tehát, hogy az időzítéstől kezdve minden eleme az, hogy, és ez persze oda-vissza játsszák, de hát azért egy bizonyos összefüggésrendszerben, hát mégiscsak a lengyelek ebben az esetben az áldozatok, hogy megtámadták oda őket, áldozatok a katynyi történet miatt, szóval hát nem igaz, hogy itt országok Kelet-Európában a kölcsönös tisztelet és mások fájdalma iránti empátia jegyében nem tudnak egymás felé fordulni. Tehát én leszek az utolsó,
aki a szovjetek és ezen keresztül a szovjet utódnépek fájdalmát, második világháborús fájdalmát kétségbe vonom. Nem fogom kétségbe vonni. Na de azért nem érzékelni, hogy itt ennek a háborúnak ott voltak más nemzetek által elszenvedett fájdalmai, és érzéketlenséget mutatni. De ezért kérdezem éppen, hogy te hogy látod, hogy a magyar-lengyel viszonyban ez a tény, az Oroszországhoz való hozzáállás nem fenyeget esetleg szakadással? Hát ezt nehéz megítélni, nyilván tudni vagy érzékelni kellene, hogy Orbán a partnerekkel, főleg a lengyel partnerekkel ebben az ügyben hogyan beszél. Nehezen tudom egyébként elképzelni, hogy amikor a hivatalos tárgyalások befejeződnek, akkor erről ne cserélnének eszmét. Ez nyilván már egyfajta személyes kapcsolat, de lehet olyan pillanat, amikor ez a személyesként tartott kapcsolat, ahol elmondják egyik és másik oldalról, hogy én miért viselkedek így, te miért viselkedsz úgy, amikor nyilvános elköteleződést kell a másik irányába tenni. És nem zárom ki, hogy eljön olyan pillanat, amikor nagyon kínos lesz, vagy lehetetlen lesz ezt elfedni, de hát nehéz megítélni. Eddig pedig nem egy helyzet volt, úgy tűnik, hogy ezt valahogy ki tudták kerülni. Fontosabbnak érzik az egymáshoz való jó viszony fenntartását, mint hogy itt ebből problémát csináljanak, egyelőre legalábbis. A beszélgetés végéhez közelítve, összefoglalva, hogyan jellemeznéd Putyint, a politikust? Ügyes, rafinált, megfontolt, számító, nagy stratéga, vagy gátlástalan hadúr? Hát, hogy is mondjam, biztos, hogy nem kevés politikai tehetség birtokosa, ellenkező esetben 21 éve nem tudna egy ilyen nem egyszerű országot irányítani, tehát azt gondolom súlyos félreértés lenne őt lebecsülni. Nem gondolom ugyanakkor óriási stratégának és olyan nagyon nagy politikusnak sem, és ezt talán azzal tudnám alátámasztani, hogy abban a két első elnöki ciklusában, 2000 és 2008 között, amikor évi 7-8%-kal évi 7-8%-kal nőtt a GDP, az egy olyan periódus volt, amikor a globális energiakonjunktúra egekbe emelte a kőolajat. Amikor ő 99-2000 fordulóján elnök lesz, ügyvezető elnök, majd márciusban megválasztják elnökké, akkor a kőolajára $20 van. 2003 végére eléri a $40. 2008 nyarán már $140. Na most egy országot 70-100 vagy $100 fölötti éves átlagár mellett, amelynek a kivitelében ilyen szerepe van a szénhidrogénnek, mint Oroszország, óriási jelentősége van ennek, hihetetlen tartalékot tudott felhalmozni, megjegyzem, Jelcin idején $20 volt végig. Tehát az elemi méltányosság megköveteli, hogy Jelcin nagyon rossz feltételek között, anyagi feltételek között próbálta ezt a nagyfokú transformációt véghez vinni. És amikor kiderült, hogy ott van a globális válság 2008-2009-ben, utána ehhez a gyors növekedéshez Oroszország nem tud visszatérni. És aztán hiába jön föl megint az olajár, és összességében a petrodollárok jóval nagyobb tételt tesznek ki, mint az első két elnökségében, az orosz gazdaság gyakorlatilag stagnál. Tehát valamit elnökként mégsem tud, nem talál rá, vagy ha rátalál, akkor nem meri meglépni, ami lendületet adna az orosz gazdaságnak. És gyakorlatilag egy ilyen stagnáló, utat tévesztő, perspektívátlanná váló országot látok, és hogyha ilyet látok, akkor nehéz őt nagy politikusnak tekintenem. Ugye Putyin jövőre lesz 70 éves. Kérdezem tulajdonképpen ugyanazt, amit az elején, sosem fog belefáradni a hatalomba, és te még mindig érvényesnek tartod azt, amit korábban mondtál, hogy helyette csak rosszabb jöhet, maga a káosz. Ezt mondtad ugyanis korábban. Igen, egy ideig ezt gondoltam, és ma is látom ennek kockázatát, minden kétséget kizáróan, hogy van ilyen kockázat. Ha próbálok optimista lenni, akkor is azt gondolom, hogy ha nem is a káosz jön, arra számítani, hogy az utód az látványosan egy más pályára tereli Oroszországot gyorsan, az illúzió. Tehát itt valóban a kockázatok továbbra is nagyok, és ha a legoptimistábban gondolkodok a jövőről, akkor is azt kell mondjam, hogy az a politikus, aki egy józanabb, a konfrontációból Oroszországot kivezető pályára terelni Oroszországot,
azt se tudja egy lépésben vagy 2 lépésben megtenni. Ha ez a folyamat elindul, az is hosszú folyamat lesz. De ez az optimista forgatókönyv. Köszönöm szépen neked, nagyon-nagyon érdekes és tartalmas volt a beszélgetés, és ezért mondom, hogy te vagy a legjobb orosz köszönöm szakértő. Szépen, belepirulok. Igen, de hogy hogyan tudsz minden adatot, minden dátumot, minden részletet, és én nem azt mondom, hogy leszoktalak ellenőrizni, de volt egyszer-kétszer, amikor olyan részleteket mondtál korábbi beszélgetésünk alkalmával, hogy otthon fölütöttem az internetet, és egy adatban nem tudsz soha tévedni. Téged éjjel-nappal Oroszország köt le, azt jelenti, tehát olvasod, gyűjtöd az információkat, szerintem te még szelektálod is, mert ilyen szinten nem tudom, hogy lehet az embernek belevetni magát egy ország történetébe. Az biztos, hogy nem foglalkozásomnak, hanem szenvedélyemnek tekintem. Tehát a nap jelentős részét velük töltöm, hát naponta 8-10 oldalt rendszeresen megnézek, és hát amikor meg tanulmányt írok... 8-10 ez internetes lap? Igen, tehát amit végignézek, hogy mi van, ami persze nem azt jelenti, hogy azokat mind végigolvasom, csak úgy tudom, hogy akkor ott mi történik, és hát ez hosszú-hosszú órákat vesz igénybe. És hogyan rögzíted az agyadban ezt a rengeteg adatot? Hát vannak adatok, amik egyszerűen bemennek és kimennek, és vannak, amik meg megragadnak. Ha az ember valamit szenvedéllyel csinál, akkor valószínűleg inkább ragadnak meg dolgok. Nem csak, hogy előadod ezeket, hanem még ráadásul érthetővé teszed. Tehát akinek halvány gőze sincs Oroszország részletkérdéseiről, te annyira világosan mondod, hogy kedvet kap az ember ezzel foglalkozni. Na, nem udvarlok tovább, úgyhogy nagyon hálás vagyok, és köszönöm szépen. Már annyi volt műsorunk, kérem szépen önöket, hogy egyrészt anyagilag, ha tehetik, támogassanak bennünket, másrészt pedig akár a YouTube-on, akár a Facebookon iratkozzanak fel, és akkor jövünk egy hét múlva. Viszlát!